A gólyák védelme függ a megfelelő tájgazdálkodástól. A mocsaras, nedves rétek megszűnésével fokozatosan szűnnek meg a táplálkozó helyeik. Ezért szükséges az, hogy költözzenek, ott táplálkozzanak, és amikor a költés szezon jön, akkor visszajönnek. A fehér gólya az nagyra jobban már a villanyoszlopokon költ, és ezért az EON-nak mindenképpen kosarakat tesznek föl az oszlop tetejére, hogy megvédjék a madarakat abból a szempontból, hogy nehogy áramütés érje őket. És a fiatal kis gólyák sem, hogy kilöpülnek először a fészekből, akkor jönnek ezek a problémák, hogy ez így előfordulhat és elpusztulnak a gólyák. Sajnos van egy nagyon szomorú történet, hogy éppen idén megjött egy gólya, és az egyik közeli településen, és az öreg hím, a lakosok mondták, hogy nem mozog. És a természetőr kiment, és kiderült, hogy elpusztult a megjött Afrikából ideért öreg hím fehér gólya. És a szegény párja ott mellette a fészket rendezte, meg őt is néha piszkálta, hogy egyáltalán életre keltse. Szóval nagyon szörnyű dolog, épp olyan gondosság és szeretet van, mint egy embertársunk iránt is, hogyha segíteni kell, ebből a példából látjuk azt. Bonyhádon a tavalyi évben több új fészket építettek a madarak számára. Ezek mind olyan dolgok, hogy a madaraknak a érdekébe történik, és ez nagyon fontos dolog. Nyilvánvaló az, hogy a télen, amik itt marad, és azokat etetik az emberek, azok kis halakat szoktak neki dobálni, és nagyon emberhez szokott ezek a madarak, és ennek vannak olyan dolga is, mikor azt mondjuk, hogy itt marad egy madár, hogy próbálják azt az időt átvészelni, amikor, ha enyhébb, és mondják itt a klímaváltozást, de hát ez, és ennek következtében ezek itt maradnak, de ez nem igazán így történik a gólyák esetében. A költöző madarak vándorlásaik során hosszú távolságokat tesznek meg, hogy eljussanak a táplálékban gazdag területekre, vagy kedvezőbb klímájú helyekre. A földrajzi tájékozódáshoz napfényt, csillagokat és a föld mágneses terét használják. Így képesek pontosan visszatérni ugyanarra a helyre, ahol korábban fészkeltek vagy táplálékot találtak. Több különböző költőhelyet választanak maguknak. Néhányan földön vagy vízparton, mások fákon, bokrokon vagy akár emberi építményeken fészkelnek. Akkor a tavasz először mondjuk a legjelentősebbek, a bíbiszek jelennek meg vizes helyeken, ott a kis éles hangjukkal jelzik, hogy megjöttek és itt a tavasz. Utána hát megjönnek a gólyák, és akkor még vannak, amik még nem jöttek meg, mint például a kakuk, vagy a népiesen sárgarigónak nevezett aranymálinkó, azok csak később érkeznek meg, vagy éppen a fülemülék, a nagy meg a fülemüle, meg a nagy fülemüle. Tehát ezek mind olyan dolgok, hogy az érdekesek természetben, hogy így történik, és igazán, hogy ez hogy is alakul ki a természet során, ezekre nem tudnak pontos magyarázatot, hogy miért is szükséges az, mert miért nem maradhatnának ott, mert a tápláléka megvolna nekik, az időjárás is jobb, és mégis ide jönnek és ragaszkodnak ahhoz a régi költőhelyeikhez, amikor évezredek milliókkal ezelőtt már ezek a dolgok kialakultak, nem is milliók, de évvel ezelőtt. És nyilvánvaló, hogy az emberek ezeket egy részét szívesen fogadják, akár a gólyák esetében is, és más kis madaraknál, mint például a házi rozsdafarkú, ami nagyon szeret a házak eresze alá beköltözni, és ott csívít el, és az ember feje fölött elröpül, hogyha nem néz oda az ember, akkor kényelmesen megvan, de hogyha oda néz, az megérzi az állat, és akkor rögtön riasztó hangot ad, és röpül el a fészekből. De különben tényleg az embernek ez egy olyan színes, szép foltot ad. A füstifecske a nyíltvidék madara, mely főleg ember alkotta szerkezetekre építi fészkét, és szinte mindenütt elterjedt. Csésze formájú fészkét sárgolyókból építi istállókban, vagy azokhoz hasonló helyeken. Csökkent a számuk 50%-kal legalább a költőállománya. Itt nyilvánvaló, hogy a kevesebb táplálék okozza. Mert a gólya esetében is, tehát mint költőmadár esetében is, ott az elsődleges probléma, hogy télen nincs neki táplálék, azért kell neki elmenni. Itt is a madár esetében a füstifecske, hogy nincsenek rovarok, ezért a vadeltartó, vagy egy ilyen vadászatból vett szót, hogy vadeltartó képessége csökken a területnek, ezért szűnik az állománya, hiába teszünk ki mondjuk sarat, vagy teszünk ki műfészkeket mostanában, már tényleg vannak ilyen, hogy lehet kapni, vagy akár házilag is vannak tanácsok, hogyan lehet vagy kis gipszel összeépíteni egy kis fészket, föltenni a ház falára, az eresz alá, hogy esetleg megjöjjenek a fecskék, vagy a költsenek a fecskék. Általában ahol nincs,
ott nem érdemes tenni, mert nehezen találja meg, hogyha viszont egy-két fészek van, amit költenek, és oda mellé teszünk műfészkeket fecskék számára, akkor biztos, hogy nagyobb csapatokat fogunk oda csábítani, és költeni fognak. Úgyhogy ez is. Aztán például ott van a másik, a parti fecske, ami lösz parkokban fészkelés költ, vagy rúkakban, és ezekkel is ott a gond, hogy ezeket, hogyha a földbányákat, fonyokbányákat nyitnak, és oda bemennek a partfalba, akkor addig, amíg a költés történik, addig ott szüneteltetni kell a munkálatokat, hogy nehogy a fészkelésüket tönkre tegyük. Vagy éppen ilyen löszpartban, szintén nagyon gyönyörű színes költöző madarunk, a gyurgyalag, ami ezekbe a lukakba tud költeni, és azok nagyobb az átmérője, tehát meg lehet látni a különbséget, és azok is ezeket a helyeket szeretik, ahol a partfalak tiszták és megvannak. Ha már benövi a gaz, akkor már nem, tehát ezért kell mindig, vannak olyan irányzatok, vagy olyan összefogások, amikor ezeket a partfalakat kapával megigazítják, mielőtt jönnek, simára faragják, nem pedig olyan benőtt gazosak legyenek, akkor fognak megtelepedni, vagy pedig akkor fognak biztosan visszamenni, mert benövi a növényzet, éppen cserjésedés, vagy ilyesmi az oldalt, akkor nem fognak már, akkor elhagyják azt a helyet, nem fognak ott költeni, ha találnak egyáltalán megfelelő helyet számukra.